Tartalmas és emlékezetes volt a március 15-i megemlékezés hosszú mezőn. Az eseményen jelen voltak a debreceni II. Honvéd huszárezred tagjai és Apjog Norbert RMDSZ parlamenti képviselő. Az 1848-49-es forradalom és szabadságharc istentisztelettel kezdődött hosszú mezőn. Igét hirdetett Fazekas Judit lelkipásztor, aki Isten szeretetéről beszélt. A hosszú mezői általános iskola diákjainak műsora felelevenítette a szabadságharc legfontosabb mozzanatait, és versekkel, dalokkal hozták közelebb a történelmi pillanatokat. A cserkészek és a helyi búzavirág énekkar műsora zárta a református templomban az ünnepséget. Ezt követően az egybegyült magyar közösség a templomkertben Compoly Szepessi Miklós egykori hosszúmezői huszártiszt emlékére felállított kopjafánál tisztelget. Az egybegyülteket R. Fekete Lajos polgármester köszöntötte, majd Apjuk Normert parlamenti képviselő ünnepi beszéde követ. Csontos János, a II. Honvéd huszárezred kapitánya kifejezte örömét, hogy a tavaly felavatott kopjafára idén már emléktábla került. Kifejezte örömét, hogy a kicsi közösség itt, ebben a nagy térségben nagyon is nagyon büszkén védi hőseit és emlékezik hőseire. Lemák Rudolf, az MPP Máramaros megyei elnöke ünnepi beszéde után a hosszúmezői március 15-i zarándoklat a római katolikus templomkertben Mandics Pál, Bogdán József és Balogh Szabó György honvédek emlékére felállított obeliszkhez folytatta útját. Itt a koszorúzási ünnepséget verssel és dallal tisztelték meg. Egy afrikai hitvallás azt mondja, hogy Krisztusnak nincs keze, hanem mi kell, az ő kezei legyünk. És Krisztusnak nincs lába, hanem mi kell, az ő lábaivá váljunk. Hogy tanítjuk az ifjúságot? Milyen példát mutatunk? Kis Jenő mondta ezeket a szavakat. Istenem, az újkor ifjúsága egész ember lesz. Árpádok, dicső szentjei, virasszatok a magyar ifjúság felett, hogy Krisztusé legyen a szívük, és a hazáé az életük. Amen. Imádkozzunk. Áldassék a neved, forradalom. Hol volt, hol nem volt, de igaz volt. Ért valahol a távoli nap keleten egy csodálatos madár. Fényesebb volt, mint a nap, ragyogóbb a szivárványán. Szer, mint a legszebb rágyakő, mert az ember örök vágyából született. Apja a szabadság volt, anyja a boldogság. Amerre a tűzmadár szállt, felszakadoztak az álom nehéz felhők, kisütött a nap, szivárvány tündökölt az égen. A szenvedő kínja megenyhül, az elnyomottak kiegyenesítették elintüket. A megfáradtak új erőre kaptak, a nincstelenek keze ökölbe szorult. Szállt a madár, szállt. Nap keletről, nap nyugatra. És az emberek hite megerősödött. Ereje megsokszorozódott. De eljött az este, és a tűzmadár szárnya elfáradt. Feje a mellére bukott, szivárvány tollai megfakultak. Elhagyta az ereje, mert minden erejét az embereknek adta. Mire az első csillagok megjelentek az égen, és felkelt a hold, a csodálatos madár halott volt. Elemésztette a tűz, amivel az embereket táplálta. De alig, hogy a nap első sugarai elűzték a sötétséget, a tűzmadár újra élet. És csodás csodája, még ragyogóbb volt, még szebb, még gyönyörűbb, és az emberek egyre jobban várták. Így volt ez az idő kezdetétől, így van mind a mai napig, és így lesz a világ végezetéig. A tűzmadárnak minden nap el kell pusztulnia, hogy másnap újra megszülethessen. És ha már nem lesz többet gazdag és szegény, elnyomó és elnyomott, és nem úgy lesz, hogy az egyik ember túlságosan jól lakik, a másik pedig éhezik, ha majd a bőség kosarából mindenki egyaránt vehet, ha majd a jobbnak asztalánál mind egyaránt foglal helyet, ha majd a szellem napvilága ragyog minden ház ablakán, akkor és csak is akkor lesz majd a Földön emberhez méltó élet. Szabadság,
boldogság, béke. De a tűzmadár akkor is itt szállhat fel, és akkor is minden nap elpusztul, hogy holna mind gyönyörűbben újjászülethessen. Áldassék a neve, forradalom. Sok szeretettel köszöntünk mindenkit az 1848-as, 49-as forradalom és szabadságharc 171. évfordulója alkalmából rendezett megemlékezésen. Fogadják szeretettel a Hosszúmező Általános Iskola magyar tagozatának műsorát. A nemzetek életében nem túl gyakoriak az olyan események, melyek örök nyomot hagynak emlékezetünkben. A mi nemzetünk életében két évkívül ilyen események zajlottak le 1848. március 15-én. Ma ennek az eseménynek az évfordulójára emlékezünk, hiszen 171 évvel ezelőtt a bécsi és párizsi forradalom hatására a magyar nép is fellázadt az elnyomás, a zsarnokság ellen. S bár egy ellenséges szemtanú szavai szerint az egész csak gyerekes dolog, amit elmos az eső, mégis ebből a gyerekes dologból történelem lett térben és időben messze félő másfél év, melynek emlékezetét századok sem fogják elmosni. Állj meg egy pillanatra, és gondoljuk végig elemes napnak az eseményeit. Szinte valók előtt látjuk a márciusi ifjakat, hogy a Pillax kávéházból elindulnak. Szinte látjuk Petőfit, Vasvárit, Kirinyit, Jókait és még sok száz egyetemistát, amint lefoglalják Landerer bundáját és kinyomtatják a 12 pontot. Délután 3-ról gyűlést hirdetnek a múzeum terére, a szakadó eső dacára mintegy 10 000 ember jelenik meg, és Petőfi elszavalja a nemzetilag. Estére már legalább 10 000 ember vonul zajokban várva, hogy megnyissa Tánci Börtön ajtaját. Arab író diadalra hozza át a töménytelen sokaság Pestre. Olyan események ezek, melyek örökre emlékezetessé tették 1848. márciusának írását. Hajtsunk fejet a márciusi ifjak és minden hős magyar emléke előtt. Áldott legyen emléke a márciusi ifjúságnak, kibontották összegöngyölt zászlaját az igazságnak. Minden szavuk észen is volt, végig dörgött hazán felett, koporsói mély álmából fölkeltette a nemzetet. Áldott legyen emléke a márciusi ifjúságnak, virágteremt a nyomukban, mint a meleg napsugárnak. Fölnengedték a lobogót, egy csöppel se hullott rája, és egy nap alatt kihajtott a szabadság rózsafája. Áldott legyen emléke a márciusi ifjúságnak, az érzések, gondolatok, mint a sasok szálba szálltak. Föl az égbe, le a földre, eljött földet csókolgattak és leverték egy kis dalt a sajtónak vas laktáját. Áldott legyen emléke a márciusi ifjúságnak, madárdalos friss tavasz fut ormaira ős Budának. Fölpattant a börtönajtó, hullott a lánc összetőbe, dicső nevük halló szavú, dalvezze világföldje. Tónászi Magda március 15-ére. Zászló díszítik ma az utcákat végig, márciusi szélben szállnak fel az égig. Álljunk meg előttük csak egy pillanatra, emlékezzünk vissza arra a nagy napra. Ez a nap a népnek szabadságot adott, mi sem felejtjük el ezt a dicső napot. Metovics Éva, magyar szívben magyar lélek. 1848 volt, szabadságra vágyott a nép. A nemzetben tett vágytok volt, küzdöttek a szabadfonért. Bizakodtak, hitték, várták, harcoltak, hogy tőlük tellett, népükért és országukért, melyben éltek, sűn szerettek. Lerázni a rabigákat, függetlenni, egyé válni, mert ha szívünk egyként dobban, történhessen szinte bármi, összefogva a nagy célért, biztatva a csüggedőket, példát adva, lelkesítve, szabad lelkű álmot szőhet minden magyar, kinek vágya, sírig tartó hű imája, független és békés legyen fönn szeretett szép országa. Most is zászlót lenget a szél, de óhajunk még a régi, magyar szívvel, hű magyarként biztonságos honban élni. Népünk szíve együtt dobban, míg ajkunkon himnusz élet, anyaföldünk óvó kedvén,
magyar szívben, magyar lélekben. Nem kellettek a szavak, sem ígéretek, hiszen minden magyar érezte és tudta, hogy kötelessége a hazáért, a hazája szabadságának kihívása. És ha belpróbáltak, ha hazba hívták őket, akkor elmentek, hiszen szemünk előtt egy cél lebegett, mely minden egyéb dolognál fontosabb volt. Fontosabb volt az otthonhagyott szeretteknél, az édesanyánál, a szerelemnél, és ez nem volt más, mint a szabadság. Huszár gyerek szereti a táncot, az oldalán csörgeti a kardot. Ha csörgeti, ha csörgesse, fenger sarkantyúja, Kossuth Lajos verbumpja a muzsikát adó. Falu végén szépen muzsikálnak, oda hívnak engemet is magyar katonának. Be is állok a verbumba, ha már verbúválnak, elmerjek a pajtásimmal vitézek rútának. Szép a huszár, felül a lovára. Arany mente a hátára, kard az oldalára. Virágcsokor a csákóján, úgy megy a csatába. Ne sír, rózsám, megtélek még a szabad hazába. Kossuth Lajos, Debrecenből elindult. A lováról, a részpatkó mindenhult. Hajtsd meg, kocsis, azt a lovat, hadd fusson. Én utánam, szegény Magyarország, soha többet ne sírjon. De szeretnék én Kossuthtal beszélni. Megkérdezném, lehet-e még remélni. Megmondanám én azt neki magának. Nagy adója, sejtje nagy adója van a magyar hazának. Kossuth Lajos táborában kétszer majoránnak, egy szép barna, de magyar huszár sejlovát karéhozza. Ne karéhozz, magyar huszár, mert te esel róla. Nincsen itt a te édesanyád, sej, aki megsíratna. Ne sírasson engem senki, jól vagyok tanítva. Sem légtébe, de sem vártába, sejre nem esett róla. Mert a huszár a nyerekbe bele van teremtve, mint a rozmaringa jó földbe, sejbe legyökerezve. Az ember dolga, hogy szabad legyen. És ez a dolguk a nemzeteknek is. Ilyen egyszerű, de mégis átütő erejű gondolatok forogtak a márciusi ifjak fejében. Hiszen tudatosul bennük a felismerés, nem vagyunk szabadok, és ezzel együtt az elemi igény, lehessük szabadok. Slám, jött valahonnan egy költő, aki nemes egyszerűséggel állította válaszuk elé a nemzetet. Rabok legyünk, vagy szabadok? És előbb a pesti nép, majd az egész ország zúgta a választ. Rabok tovább nem leszünk. És jogosan merülhet fel a kérdés bennünk, hogy mi a szabadság. Hát halljátok meg mind, akik itt vagytok, és vésítek jól az emlékezetetekbe, hogy szabad csak az, aki szó nem buszít, fény nem vakít.
Se rang, se kincs nem összeget meg. A látszatot benézi, meg nem óvja, nincsen lefagadni, titkolni valója. Tudná, szabad csak az, kinek alkát hazugság nem feltőzi meg. Aki üres jelszavakat nem visít, nem adhat, nem igen, nem hamisít. Nem alkozik meg külbecsületéhez, bátran sem mondja, mit gondol, mit érez. A nemes eszméért harcolt másfél éven keresztül a magyar nép. Hátra hagyva mindent, gyakran életüket kockáztatva, a szabadság és a haza. Talán ennek a rendetlenetem létezésének a legfontosabb kulcsszavai, hisz mind a kettő mögött annyi emlék, és annyi érzés, és annyi tett húzódik meg. Haza. Rövid szó, mindössze 4 betű, de talán nincs még szó, amely mögött annyi emlék, annyi tett és annyi érzés. Azt mondom, haza, s látom a falut, ahol születtem. Azt mondod, haza, s látod a térképet, a folyót, a tavat, a folyók, a tavak, kékét, a völgyek és síkságok zöldét. Azt mondjuk haza, és képzeletünkben megelevenednek a történelem könyvlapja, és mesélni kezd a múlt. Esik az eső, ázik a hevede, gyenge lábamat szorítja a kengyel, másolj lekötés, szorítja lovamat, nehéz harabé nyomja a vállamat, megjött a levél fekete pecséttel, megjött a muszka százezer emberrel, 200 ágyúval áll a harc mezején, így hát jó anyám, elmasírozok én, fújnak riadót, verik a részdombot, sok tíz kiáltja, előre magyarok, szólnak az ágyuk, ropognak a puskák, szomorú nótát, fújnak a regrúták, jön a kapitán, piros fej paripán, kardja megvillan, az egyik oldalán, kardja megvillan, az ágyú elrobban, szép piros vére a földre kilocsan, sírhat, rihat már, az az édesanyja, kinek a fiát viszik háborúba, kezét vagy lábát a golyó elővi, meg sem a szegény, már el is temetik. Pajtás, ha látod, folyni a véremet, töltsd meg fegyvered, lőj agyon engemet, szúrodjon végét, szegezd a szívemnek, ne hagyd sokáig szenvedni engemet. Őseink életüket adták a hazáért, de az álom, amelyről egy nemzet álmodott, a szabadság elbukott, Európa lecsendesedett, de a márciusi ifjak tette, példaképpen álljon minden magyar ember előtt. Percre sem szabad elfeledni, hogy testvérünk minden magyar bárhol is éljen. És csak az összetartásban rejlik erő. Ha nemzetünkről megfeledkezünk, idegenek és számozottak leszünk, mert más földjén nincsen számunkra felé. Fasalbert, Intelem! Perc sem feled, hogy testvéred minden magyar, bárhol is éljen. Összetartásban rejlik csak erő, más ember földjén nincs számodra hely.
Rémvilágot is befuthatod, más sem, mert földi testvértelen leszel, s elfoly a szél, mint kószörő szilagod, ha nemzetedről megfeledkezel. De most magyar, kit számolzod hazád, s idegen zsarnok lakja otthonod. Most sorsodért ne vádol nemzeted, kit úgy tűnik, Isten is elhagyott. A látszat csal, Isten ma is a régi, te hagytad őt el, te s a többiek, s még viszonylag zarándok voltok hozzá, s a motiváit le nem törített. Magyar földön nem lesz új Magyarország, gazi szemét nem terem nemzetet, s a gyűlöletet nem mosol el semmi, csak az összetartó igaz szeretet. Lángolj fel a lelkünkben szép égi szikra szentől, tér le hozzánk drága vendég tündököl ám fényözön, egyesítse szellemeddel, mint zord el körsét szakít. Testvér részen minden ember, ennek szárnyai, nyújj ki égi szikra lángja, szent öröm, te drága szép, bűvkörödbe ég leánya, itt a szívünk várva lép. Újra fonjuk szent kötésed, míg szokásunk szép szabott. Egy testvér lesz minden ember, hol te szárnyad nyugtatod. És tehát csak aki tett neked a lépnek, mert nem érti, hogy miért fontos ez. Mert bizony időnként megfeledkezünk ennek a napnak a jelentőségéről. Úgy kell élnünk, hogy a gyerekeinket megtanítsuk arra, hogy tisztelnünk kell az előzőjeket, hogy a múltunk nélkül jövők sem lehet. A hősök tetszett példakép marad, melyet mindig a szívünkben érzünk, és így maradnak büszkén, s így magyarnak büszkén vallhatjuk magunkat. S ha minden búra és bajra válik, erősíted és rendszertlenül hiszünk, hogy a magyar nép él és élni fog. Mára és Sándor, menj föl az angyal részbe. Nem érti ezt az a sok ember, nyárak itt meg, mint a tenger. Miért remegtek világrendben? Egy nép kiáltott, aztán csendben. És most kérdi, mi történt? Kitelt is kumból, csontból törvény. És most kérdi, egyre többen kérdi, hebegve, mert végképp nem érti, ők, akik örökségbe kapták, ilyen nagy dolog a szabadság. Ábrániel, én a magyar. Tessétek már sötétre a jövőt, mondjátok, hogy már torkunkon a kés. Beszéljetek közelgő, hosszú gyászról, mely süllyedésről, biztos pusztulásról. Engem nem ejt meg gyámot süggelés. Szentől hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vészel, s élni fog. Többet kiküzdök, és kiszenvedek, hiszen vértenger, temető a múlt. Vetettek rá halálos szolgaságot, jutottak szörnyen, ám de levágott törzsek helyén még szebb erdővi volt. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vészel, s élni fog. Ki a saját pártos gyűjét kiállta, annak nem állhat többé idegen. Hányszor harsogták kárlőmbe, vége, s csak arra szolgált minden veresége, hogy még kitartóbb, még nagyobb legyen. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vészel, s élni fog. Szükség van arra nemzetem, hogy élj, mert bár hibát sok, s bűnös sorja nagy, van egy erény, mely fényt vette át, s melyet az Isten mindent megbocsát, hogy a szabadság legfőbb véde vagy. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vészel, s örökre élni fog. Ha minden nemzet fásultan lemond, s a szent rajongást mindenütt kiég, s a büszke jognak minden vára megdől, a te szabadság szerető szívettől, újra lángulat gyullad Európa még. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar örökre élni fog. Bizom, s hiszek, míg Isten lesz fölöttünk, ki trónusán bírói széket ül, és hogyha minden bújra bajra válik, romok között is hirdetem halálig, erősnak hittel rendületlenül, legyen bár sorsunk még olyan mostoha, él a magyar, és nem veszhet el soha.
ahogy akkor 1848-ban együtt dobban több tízezer ember szíve, hadd dobbanjon most együtt a mi szívünk is, hiszen áldott ez a föld, melyen születtünk, és áldott az édes anyanyelvünk is, és hadd énekelhessük együtt, hogy magyarnak lenni igenis jó. Áldott ez föld, és áldott ez szó, édes hazám, itt van a bölcsőn, sitringatott az én édesanyám. És ha egyszer síromon nő a vadvirág, én fentől is, a mennyből is hallom majd szavát. Együtt dobban a szív, s benne dobban a szó, magyarnak lenni igen is jó. Az egek ígér már a nyíló virág, karjába zárja a magyar hazát. Hazám e föld, mi szívünk fölé, Kárpátok fonna, s mi lépünk köré. Hazámban mindig otthon vagyok, hiszem, hogy én is jó magyar vagyok.